undorító, amit művelsz. Mi van? Hogy tudod lenyelni ezt a szart kora hajnalban? Mit számít az neked, mi? Semmi, csak idejében szólok, hogy ez a rengeteg zsír kész életveszély. A telített zsíradék lerakódik az artériádban, és nem hagyja, hogy kiáramoljon a vér a szívedből. Reggelizem, hé, hagyjál már békibe! Na jó van, hát a te szíved, azt csinálsz vele, amit akarsz. Az, mi között hozzá? Semmi. Semmi közöm hozzá, szétpukkad a szíved, hát a te szíved pukkadjon szét. Basztattak én a sok büdös bagó miatt? Nem! Te basztatsz engem egyfolytában, megállás nélkül! Nyugalom, én csak jót akartam, sajnálom. Nézd meg, vannak emberek, akiken nem lehet segíteni. Állandóan basztatva. Figyelj, én csak jót akartam, nem kell felkapni a... Nem kapom fel a vizet! Mit titod magad arra a bárdolgába, mi? Begurul és Csöppregetsz a saját haza, te mit égetsz itt mások előtt, mi? Amióta megismertek, állandóan basztatsz. Nem megmondtam, hogy felkapja a vizet? Hát felkap. Nem bírok ki, hogy ne kérdelj el az utolsótól, nem bírok! Mi van vele? Semmi, elaludt. Hagyjad, hagy aludjon. De meg fog fulladni. De, hogy hagyjad már, hagy aludjon. Látod, ez is azt bizonyítja, hogy igazam van. Muki a környezete produktuma. Agresszív emberek vesznek körül, akkor előbb-utóbb magad is agresszív leszel. Ez egy olyan, mint egy ilyen ördögi kör. Pontosan, nézd meg Mukit. Érzed ezt a szabot? Majdnem elkaptam a kis genyót, de meglépett. Lefújt megint, mi? Nem fújt le. Nem vett észre. És akkor miért nem kaptad el? Hát megpróbáltam elkapni, ma a markomba volt. De észrevett, ez olyan, mint egy ördög, bazd meg. Hátul is van neki szeme. Ennyi. Ennyi? Ennyi? Miért? Mit vársz? Kiről beszélsz? De gyalogkakukról. Ki az a gyalogkakuk? De mióta dolgozol ide? 2 hete. Mi, és még nem találkoztál vele? Nem. Hol van a búcsú? Az Isten. Ki az a gyalogkakuk? Várjál már! Hallod? Ki az a gyalogkakuk? Várjál